Idén rendezik meg a 31. Országos Tudományos Diákköri Konferenciát, melynek orvos- és egészségtudományi szekcióját Szeged látta vendégül április 2-a és 5-e között. A konferenciára Burt Sakmann Nobel-díjas kutató is ellátogatott, és előadást is tartott a fiatal tudós jelölteknek. Én úgy érzem, ismerve az egyetemet, itt 3 évig, 4 évig professzor is voltam, itt nagyon alkotó a légkör, és ez nagyon fontos. Mert a közeg viszi a tehetséget előre, és nyomja le. Felsőbb éves egyetemista főiskolások 8-12%-a kezd hozzá egy ilyenfajta műhelyi munkához. Ugye ez azt jelenti most is a kiválasztás tekintetében, hogy körülbelül 14 000 diák, 16 000 mester, vagyis aki gondozza az ő tehetségüket. Az a közösség, amiből kiválasztódik most összesen, az az 5000 dolgozót, amiből 500, a 10%-a durványikor az orvosi szekcióban. Önmagában már a részvétel az Országos Diákköri Konferencián nagyon fontos. Csak a legjobbak hallottuk Szendő professzor úrtól, hogy csak a legjobbak elmenni ide. A nap folyamán kerekasztal beszélgetést is rendeztek, ahol a résztvevők egyebek mellett tudományfinanszírozási kérdésekről és a természettudományok népszerűsítéséről is beszéltek. Important to somehow increase the prestige of the teaching profession, because everything started at the elementary school, then in the high school with good teachers. In the old time, that was a very prestigious work in Hungary to be a high school teacher. So that was something which was considered a very high prestige. But I think we should put more money and effort to acknowledge the work of the teachers, because this is the Az orvosbiológiai kutatások előmozdítása érdekében létrehozták a Szegedi Orvosbiológiai Kutatások Jövőjéért Alapítványt, mely az egyetemtől függetlenül ugyan, de az STL-vel szoros együttműködésben kívánja támogatni a fiatal kutatók munkáját és az utódnevelést. Hosszú távú célként fogalmazták meg, hogy Szeged városát ismét egy Nobel-díjassal gazdagítsák. Alapítottunk egy Szentgyörgyi Talent díjat, amivel a legjobbnak ítélhető tudományos közleménynek a fiatal, 35 év alatti által írt közleményt díjaznánk egy nagy presztízsű díj tekintetében, ez egy $1 millió forintos díjazást jelent, és ugye az idén ennek egy különös eseménye lesz, hogy maga a Nobel-díjas is jelen lesz, és az átadási ceremónián ő adja tulajdonképpen át ezt a díjat. Az idei díjat a génkölcsönhatási hálózatok általános tulajdonságainak feltárásáért Pap Balázs nyerte el, fogadjuk őt sok szeretettel. You must be curious. I mean, you have good ideas first when you think there is a problem, and you have a problem if you are curious. Something doesn't fit, you know, or it is a general question, not invented by you, but it's a topic, a research topic. You think about it, and then you can have an idea. I can't tell you how to have ideas, but you just have to be curious.